A Magyar Tudományos Akadémia 200 éves évfordulójához kívánt hozzájárulni az Erdélyi Múzeum Egyesület Csíki Fiúk Egyesülete azzal az eseménnyel, amit csütörtök este tartottak a Márton Áron Főgimnáziumban Csíkszeredában. Koszorúzással és konferenciával emlékeztek meg a 95 éve Csíkszentkirályon született Kristó András geológus és tanárról, aki a Székelyföld egyik legelhivatottabb földtani kutatójaként vált ismertté. A rendezvény a Magyar Tudománynapja erdélyi programjaihoz kapcsolódott. Bíró István csíkszeredai tudósítónk összeállításában elsőként Olágál Róbertet, az EME Csíki Fiúk Egyesületének elnökét halljuk. Az Erdélyi Múzeum Egyesületnek a Csíki Fiúk nevében mi is itt Csíkszeredában meg akartunk emlékezni erről a szép ünnepségről, ugye a Magyar Tudományos Akadémia 200 éves születésnapja tiszteletére, és megkérdeztem a tagságot, hogy mit javasolnak, és ez a valóság, hogy a tagságból Kristó Andrást javasolták, mert ugye, hogy itt is elhangzott egy igazi tudós egyéniség, aki példaképpen lehet minden székelyföldi diáknak, és ezért esett a választás Kristó András neves geológus és földrajz tanára. Kristó András kutatásai, tevékenysége miben határozta meg, mennyiben befolyásolta azt, hogy ma másként látjuk Székelyföld földtanát? Karácsony Dávid, akadémikus, az ELTE oktatója. Sok szempontból mindenki azt kell mondaná, aki ekkora egyéniség, mint Kristó András, tehát mindazok, akik olyan színvonalon tevékenykednek életükben, mint ő, az rányomja a bélyegét a tájra. Ugye a kérdés az volt, hogy mennyiben határozta meg, és hogy most szakmailag milyen mélységeket tett hozzá, az egy kérdés, egy dolog, de nem ez a legfontosabb szerintem, ahogy itt is többen kifejtettük, én is, hogy tudós tanár volt. Az azt jelenti, hogy a legmagasabb szinten adta át azt a tudást, amit magába szívott a legnagyobb nevektől a kolozsvári, akkor Bolyai Tudományegyetemen. És ugye ez a tudás volt akkoriban a maximum. Ezt a tudást ő a legnagyobb alázattal, a legkiválóbb pedagógusi vénával adta át, és ezzel inspirált, nyugodtan mondhatom, hogy tudós nemzedéket, vagy nemzedékeket, köztük, akik itt is jelen voltunk, és fiatalabbakat is, arra, hogy továbbvigyék az örökségét. Tehát én nem azt mondanám, hogy ő személyesen, hiszen ahogy én is elmeséltem, tehát ő a publikálással nyilván szűkebb keretek között mozgott, lévén ugye csak magyarul jelentek meg cikkei, még a román doktorálással is tudatosan szembe ment, nem csinálta meg, tehát a román karriert is inkább hagyta veszni, semmint hogy egyfajta magyarságát, integritását elveszítse. Ez a másik oldalon viszont negatív értelemben limitálta őt. Ennek a kornak, ami a Ceausescu rendszer utolsó legrosszabb évtizedei voltak, lett az áldozata ilyen értelemben. De ő ezt jóra fordította, mert tudóskodás, szakbarbárság helyett valami nagyobbat, ilyen József Attilai színvonalú tanítást választott hivatásául, lehet így mondani, és én ekkor ismerkedtem meg bele, amikor már nagyon kiérlelt, igazi komoly tanár egyéniség volt, akkor találkoztam vele 90-ben, és utána még egy jó pár évig, és meggyőződtem, nem csak én, hanem a fiatal adjunktusként az én tanítványaim, én akkori diákjaim, hogy ő milyen kvalitás, milyen tanár. Mi a stafétabotot átvettük, mert könyvek garmadája, tucatjai bizonyítják, hogy őre hivatkozva az ő színvonalán és az ő iránymutatása vagy keretrendszere alapján dolgozva ismertük és ismertettük meg a Székelyföld geológiáját, földrajzát. Az előadásában említette, hogy az íróasztal fiókjában őriz egy publikációt Kristó Andrástól. Igen, ez az a Csíki-medence földtörténete című második munkája, mert egy éve korábban már a szülőfaluja Csíkszentkirály mellett is térképezett, és publikált egy nagyon klassz térképet, tömbszelvényt. Az 56-os írása, amit kérdez, az egy legalább 20-25 oldalas tanulmány, amelyet Ádámtos Évától indít, hogy a föld hogy alakul ki, és a környéken milyen erők tomboltak évszázmilliókkal ezelőtt, és utána szépen eljut a mai tájhoz, hogy az miből áll. Rendkívül didaktikus és klassz olvasmány, ahogy itt elmeséltem, ezt tulajdonképpen édesapámtól kaptam, aki fiatalként a nála 5 évvel idősebb Kristót nem ismerve könyvesboltban botlott bele ebbe a füzetkébe, és annyira megragadta őt a bölcsészt ez a fantasztikus veretes nyelv és a logikus eszmefuttatás, hogy kívülállóként is megvásárolta, és az ezt kaptam meg ilyen egyetemistaként, örökségként tőle, amit az nagybecsben őrzök azóta is. Jánosi Csaba geológus szerint miben alkotott maradandót Kristó András? A nevelésbe, és amellett pedig a szakmába is, tehát rengeteg olyan tudományos dolgozatot írt a Székelyföldről, meg ma is megállják a hegyüket. Nagyon jó pedagógus volt.
volt. Szerette a diákjait, és a gimnáziumban is olyan földrajzköröket szervezett, hogy nagyszerűeket, tehát megtanította a diákot kutatni, de mikor felkerültem az egyetemre, nem volt problémám azzal, hogy fogjam a kezembe a bányászkompaszt, az irányt, hogy kell térképezni, mi az a stalag, mit, tehát nagyszerű tanár volt.